egymás nyakát fogják. Egy ponttal vezet Csaba, 2 másodperc, 1, és vége! Egy ponttal Hegedű Csaba legyőzte Anatoli Nazarenkót. És bemondják, hogy a 82 kilósok súlycsoportjában Hegedűs Csaba a legerősebb a világon, olimpián még csak először. Olimpiameister Csaba Hegedűs, Ungár. április 10. Budapesten a 11. kerület Tétényi út és Bikszádi út kereszteződésében az IV6318-as számú személygépkocsi összeütközött az FE0430-as számú BKV szerelőkocsival. A Magyar Távirati Iroda jelenti. Hegedűs Csaba, a müncheni olimpián aranyérmet nyert birkózó, autóbaleset következtében életveszélyesen megsérült. Le lutteur Csaba Hegedűs, qui a remporté la médaille d'or aux Jeux Olympiques de Munich à la suite d'un accident de voiture, a été grièvement blessé. Csaba Hegedűs, gold medalist champion of the Munich Olympic Games, was critically injured in a car accident. Bariac Csaba Hegedűs, завоевавший золотую медаль на Олимпийских играх в Мюнхене, в аварии получил повреждения, опасные для жизни. A neves sportembert az Országos Traumatológiai Intézetbe szállították. 1973. április 14-e. Dr. Varga Péter, a Traumatológiai Intézet intenzív osztályának főorvosa néhány perces felvételt engedélyezett a filmhíradó munkatársainak, és elmondotta, hogy Hegedűs Csaba többszörös bordatörés szenvedett el. Medencetörése, hólyag sérülése és uretra ruptúrája volt, és azon kívül a bal combcsontja is eltört. Hegedűs Csaba állapota jelenleg még válságos. Jó reggelt, Csaba! Hogy telt az éjszaka? Köszönöm szépen, kicsit nehéz volt, azt hiszem, hogy tegnap este ez kicsit válságos volt. Hát tegnap este elég komoly volt a helyzet, megdolgoztunk érted, de örömmel megmondhatom, hogy most már a nehezén túl vagy. Hát én is bízom be. Az a lényeg, hogy itt vagy is. Nagyon jól viselkedtél, azt is meg kell mondanom. 1973. április 16-a. Hogy aludtál, kisfi? Hát elaltottam, úgyhogy nem túl vagyok hajl. Kicsit jó vagyok, szállás vagy. Nem vagy rosszabbul? Most terhasodása vagyok, most nagyon fontos, hogy egymásért kell most küzdeni. Mikroskám, készteszem a gyabványosságot. Készülök. Helyettem is kell. De Csabikám, látod, mely táviratot kaptál, biztatnak az emberek, és nagyon nagy szeretettel kívánnak neked mielőbbi gyógyulást, meg ezzel is biztattunk, hogy mielőbb egészségesen meggyógyuljuk is. 1973. október 12-e. Kozma Pisti barátom, klubtársam volt. Ő sajnos nem élte túl a szerencsétlenséget. Én ugyanabban a kórházban, ugyanabban a szobában megtaláltam a gyógyuláshoz vezető utat. Megmentették az életemet. Fél éves gyógyulás után eljutottam oda, hogy foglalkozhattam a járás gondolatával, ami eleinte nagyon nehezen ment, hiszen a baleset idő alatt 25 kilót lefogytam, és az izomzatom teljesen tönkrement. január 8. Évika a gyógytornásznő gondos keze segített a kezdeti nehézségeken, és alapos tornával eljutottam oda, hogy egyre jobban belelendülve, egyre komplikáltabb mozgásokat végezve erősítettem izomzatomat, és egyre jobban éreztem magamat. 1974. május 18-a. A 6. emeletről lejöve kiléphettem a fénybe az utcára, és
ez azt jelentette számomra, hogy újra az utcán vagyok, újra az emberek között, bízhattam abban, hogy újra teljes értékű ember lehetek. ...1974. június 26-a. ...1974. szeptember 7-e. A 23-as szám, amely a vasas öltözőben a szekrényemen van, számomra nagyon emlékezetes, hiszen 1971. szeptember 6-án Szófiában életem első világbajnokságát 23 éves koromban nyertem. Nagy izgalommal és belső feszültséggel tettem az első lépéseket, hiszen másfél éves kihagyás után újra birkózom, ezt vettem fel magamra, és készültem az első edzésemre. Szia, Vitán! Hogy vagy? Köszönöm szépen! Hát, első alkalom, de hát nekem nagyon jól esik, szóval természetesen azért nem esek neki nagyon a dolognak. Tehát mutatja, hogy megint szattam, szóval jól esett. Aztán meglátjuk, hogy majd a jövőben hogy fog menni, én bízom benne. 1975. április-május. Hogy megtaláljam régi önmagamat, visszaszerezzem régi kondíciómat, erőállapotomat, ahhoz nagyon sok rétű munkát kell elvégeznem. Nehéz helyzetben vagyok, hiszen a munkámat, a tanulást és a sportot kell összeegyeztetni, és ez számomra nem kis feladatot jelent. ...1975. június 17-e. Hegedűs Csaba Vasas, 82 kg. Következik a Magyar Népköztársaság 1975. évi kötöttfogású birkózó bajnoksága. Ahol először találtam magam szemben a szőnyegen a versenyzőtársaimmal, ez a bemutatkozás nem ment simán, szökkenőmentesen, hiszen a verseny hangulata, atmoszférája és a verseny izgalma nagyon igénybe vette a szervezetemet. Édesanyám, mennyasszonyom féltő aggódással nézte végig az első lépésem itt a szőnyegen, és mindezt átéreztem, éreztem, és ehhez még hozzájárult az én versenyizgalmam is. Édesanyám először látott életében versenyezni, ezért szegényt nem irigyeltem. Volt alá! Volt alá!
Fogjál keresztbe, Csaba! Te csak alá! Miklós bátyám, akivel egy súlycsoportban versenyzem, talán jobban drukkolt, mint én, és nagyon boldog volt, hogy a számomra kitűzött célt elértük, a bajnokságot végig tudtam versenyezni. Miki! Megvan! Tedd a lábbal, Csaba, tedd alá! Mozdíts ki egy kicsikét, mert rád van támaszkodva! Mozdíts ki! Ez az! Állj fel! Ez a verseny egy állomást jelentett számomra, mégpedig egy nevezetes állomást, az újra visszatérést. 1975. július 19-e. A Mátraházai edzőtábor, ahol bátyámmal, Miklóssal együtt edzünk. Miklós nem csak a bátyám, versenyzőtársam, hanem edzőm és lelki támaszom. Nélküle nem tudtam volna eljutni, hogy újra készüljek a soron következő világbajnokságra. Végezz törzshajítást hátra, homorics hátra. Fogom. Jobban emelj. Ez az, homorics. Nagyon jó. Jó. Csinálj még ötöt. Augusztus 17-e. Szeptember, kötött fogású birkózó világbajnokság Szovjet-Belorusszia fővárosában, Minszkben. Kilósok súlycsoportjában a Szőnyegen Hegedűs Csaba és Nazarenko. Csaba a müncheni olimpiai bajnoka, azt megelőző pedig Szófiában világbajnok. Nazarenko szintén szerzett világbajnoki címet, nem is egyet, és az olimpián a legemlékezetesebb mérkőzést Hegedűs Csaba éppen Nazarenkóval vívta, sőt 1971-ben a szófiai világbajnokságon is a világbajnokság döntőjét ketten vívták. Csaba több mint két évig nem versenyzett, és az olimpia óta ez az első igazán nagy nemzetközi versenye. A szőnyeg közepén feszül egymásnak a két test, így látszatra Nazarenko masszívabbnak, zömökebbnek, erősebbnek látszik Csabánál. Csaba nyúlánk alakjával neki feszül Nazarenkónak. De vajon most van-e még Hegedűsben annyi, hogy a harmadik menetben is jobbnak bizonyuljon Nazarenkónál? Bal karjával megpróbál valahogy Nazarenko jobb karja alá férkőzni, jobb karja bal alatt, és most van egy szigorú szoros fogás, Nazarenko elvetődik, és nincs akció, nincs pont. De most ledönti egyszerűen Nazarenko Hegedűst, mintha a lábát is használta volna. Csaba azonban nagyon ügyesen kifordul a nagyon veszélyes helyzetből. Mekkora nagy küzdelem Hegedűs Csaba lelkében, és mekkora nagy küzdelem a két nagyszerű sportember között. Aztán a finn Manni ellen még egy tévhitet is eloszlatott az egykori tus király. Bebizonyította, hogy senki sincs a 82 kilósok súlycsoportjában, aki nála jobb erőben lenne az utolsó menet közepetáján. És meggyőzött arról is, hogy tökéletesen alkalmazza régi fogásait is. A minszki világbajnokság legakciódúsabb mérkőzésén nagy pontkülönbséggel fölényesen győzött. Sikerült tehát a visszatérés.